Hol volt, hol nem volt, egy távoli királyságban élt egyszer két gyerek. Öcsi és nővérke. Akik elveszítették az édesanyjukat. Apjuk pedig a szeretett feleségét. Készült a Grimm testvérek meséje nyomán. Öcsi és nővérke sokáig keservesen sírt emiatt. Ezért aztán apjuk végül fölkerekedett, hogy új anyát keressen nekik. És amikor megtalálta, hazatért a faluba az asszonnyal, meg a lányával. Tessék, kedves! Köszönöm! Isten is üti! Olyan szép napunk volt ma. Igen, szerintem is. Miért nem sütjük meg inkább otthon a tűzhelyen? A forgatókönyvet írta Gabriele Kreis. Sokkal jobb kint a zöldben. És így sokkal jobb az íze. Apa, játszhatunk még kint egy kicsit? Hát persze. Rendezte Wolfgang Eisler. 1, 2, 3. Férjhez megyek nyáron. 4, 5, 6 és 7. Útba estél. Nincs szerencsém. Akkor te jössz. Köszönöm. Nem akarsz játszani? Tessék, itt vagyok. Köszönetet szeretnék mondani. Nem voltak ilyen jó kedvek a gyerekeim azóta, hogy az édesanyjuk meghalt. Megnézhetem? Vered és a lányoddal visszatért a derű az otthonunkba. Tessék, ez a tiéd. De hát, ez túl drága ajándék. Számodra semmi sem túl drága. Ó, te kedves! Ami az enyém, az már a tiéd is. Jól meggondoltad, hogy mit teszel? Hát persze. Au! Ne rám dobd! Az egyik kockába! Vigyázz, hogy hova dobod a követ! Akkor játszatok egyedül! Gyerekek, gyertek be! De olyan jól játszunk! Gyertek! Ahhoz ne nyúj hozzá! Hallgass! Üljetek le! De hát ez... Igen, az a kulcs, amit anyátok mindig magánál hordott. Édesapátok rám bízta. Igyekszem mindig jó anyátok lenni. Szentül megígérem. És ennek a szép napnak az emlékére adunk most nektek valamit. Igen. Ez a tiéd. Hogy mindig veled legyen az édesanyád. Nézd csak, amit mindig szerettél volna megkapni, kedves fiam. Segítesz föltenni? Ez pedig a tiéd. Annak jeléül, hogy mindnyájan összetartozunk. Köszönöm. És most kocincsunk. Egészségünkre, a hosszú és boldog közös életünkre. Jaj, a szíve! Nem bírja a boldogságot? Apa! Apa! Apa, mi lett? Mi baja van? Apa! Nem hallom a szív dobogását. Nincs ott már mit hallani. Ó, apa! Segítsen rajta! Nem lehet már segíteni. Meg se próbálja! Apa, ne hagyj itt minket! Ne menj el! Thank you.
Tudod, minek örülök a legjobban? Annak, hogy soha, soha, soha többé nem kell aztán megégett sült krumplit ennem. Súrolj tovább. Gyerünk, te is. Hoppá. Szedd fel. Miért ő szedje fel? Mert én azt mondtam. Nem te fogsz utoljára nevetni, te. Te dagadt tehén. Na, elég. Gyerünk! Kiűzöm én belőletek a szemtelenséget. És még azt mondta, hogy az anyánk lesz. Miért? Talán nem nevellek titeket? Befelé. Gyerünk! Az ékszert. Mi? Ide a medált. Te meg az órát. Mozgás! Mit áldogálsz itt? Be az olba! Mit csinálsz? Még kettőnknek se elég. Szökjünk meg innen. Nyakon csípne. Mire észreveszi, hogy eltűntünk, már árkombokron túl leszünk. Azt hiszem, boszorkány. Előbb elbolondította apát, aztán megölte. Épp ezért kell megszöknünk innen. Gyere már! Sehol se lehet rosszabb, mint itt. Gyere, meglátod, sikerül. Gyere, segítek! Nem kell, lemászok. Hoppá! Üres! Lányom! Ébredjetek, lustadisznók! Itt a reggeli! Hol késik a reggelim? A reggelimet! Elszöktek. Elszöktek? Tőlem? Aha. És a medálomat is ellopták. Meg az órát. Micsoda? Este még megvolt minden. Ezért csúnyán megfizetnek. A hitvány tolvajok. Meglopni engem. Engem! És engem.
Nem bírom tovább. Nézd csak oda. Egy alma. Teljesen rohadt. Otthon most lenne a reggeli. Igen, de nem nekünk. Ez igaz. Gyere. Hozd ide a varázspálcámat! A varázspálcámat! Vissza. Kérlek. A boszorkányhoz az a biztos halál. Nem tudhatod előre. Tudom, és te is tudod. De itt szomjan halok. Nem fog szomjan halni. Találunk majd vizet. Hát tudsz varázsolni? Ugye, hogy is tudnék? Tigris. Várj. Látod ezt? Aki iszik belőle, tigrissé változik. És te elhiszed ezt? Kérlek, gyere innen, légy szíves. Nem. Különben vadállat leszel és széttépsz. De ha tényleg szomjan halok, te tehetsz róla. A fenébe. Észrevette a lány. Azt hittem, ez semmi neked. Hát persze, hogy semmi. És itt a friss víz. Gyere! Találunk másikat. Hax, max, vax. Hax, max, vax. Aqua, kedabra, amnézia. Vadekabra, amnézia. Medveforrás, medveszem. Át, meg át. Öccsés nővér, esztiák. Hax, max, vax. Hax, max, változ át. Változ át. Mi van? Hallok valamit. Hagyjál inni. Maradj csendben. Iszik belőle, medvévé változik. Így áll. Aki iszik belőle, medvévé változik. Gyere innen, ez nem jó víz. És ha nem találunk mást? Ebből akkor sem ihatsz. Miért nem? Te is hallottad, miért nem. Hát ez nem lehet igaz, megint megúszták. A lány tehet róla. Nem bírom. Legközelebb hiába tiltod meg, hogy igyak.
Még hogy tigris, még hogy medve. Mese, iszom a vízből, akármit mondasz. Csak egy percre. Most, hogy nem süt a nap, sokkal jobb. Aki iszik belőle, ősszé változik. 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 Hová tűntél? Öcsi, te vagy az. Kérlek, ne igyj el belőle, ne! Ne csináld! Kérlek, ne igyj el belőle! Nem halok, Szomjan, inkább őz leszek, mint te! Nővérkém, ne! Ne! Különös! Te nem változtál át! Ezentúl jobban vigyázok rád. Gyere ide. Jól van. Jól van. Hozd ki ide tüstént! Miért mindig én? Te varázsoltál vele. Nem akarom. Hozd ki onnét! Na gyerünk! Talán elvarázsolt királyfi. Új varázsgömböt kell szereznünk. Szükségünk van még rá. A nővérke is biztosan már őzzé változott. Ezt a saját szememmel szeretném látni. Mi lenne, ha megjavítatnánk? Hú.
Ideje már, hogy aludjak. Alszom én is. Mi lesz itt most velünk? Itt sokkal jobb nekünk, mint otthon. Nem is tudom. Egyedül az erdőben. Én félek. Itt vagyok melletted. Nem kell félned semmitől. Telt múlt az idő, és bár öcsi és nővérke egészen egyedül voltak, boldogan éltek a kis kunyhóban. Az erdő mindent megadott nekik, amire szükségük volt, és ki tudja, talán még mindig ott élnének, ha egy szép napon a király kastélyán meg nem szólaltak volna a vadászkürtök. Pompás felséget képzelni se tudok jobbat. Őzgerinc, szarvaspörkölt vagy nyúlpástétom. Isten áldjon. Köszönöm. Sok szerencsét. Kérlek, ne tarts itt bezárva. Kérlek, sose engedsz futkározni. Kisfiú, ne menjen el egyedül. Én ősz vagyok, és vigyázok magamra. Mi lesz, ha nem jössz vissza? Félek itt egyedül az erdőben. Ne félj, visszajövök. Szentül megígérem. De alvás idejére itthon leszel. És hogy tudjam, hogy te vagy az, kopogj és mondd nekem ezt. Nővérke, eresszél be. Különben nem nyitok ajtót. Jó, így lesz. Szentül megígérem. Jól van. Na gyere. Viszlát este! Ez aztán a vadász. Lapocka lövés. Köszönöm, felség. Ebből pompás őzgerinc lesz. Nekem nem volt szerencsém. Ugyan, még nincs vége a napnak, felség. Indulj, utána! Arra! Gyerünk gyorsabban! Oh.
És te hozott, Tecsi. Csuda szép napom volt, sokat fogócskáztunk. Igen? Ha, megint eltűnt. De holnap elkapom. Azt vagy egy másikat, felség. Nem, csak is ezt. Nővérke, nővérke, hallod ezt? Hívnak játszani. Ne felejtsd el, mit kell mondanod. Láttam egy szép virágot, ég színkék, mint a szemed. Na! Ó! Oh. Zöld rét füvében állott, úgy... Öcsi! Nővérke, ereszél be! Nem mocorogj. Tudom, hogy nagyon fáj. Jól van. Mindjárt jobb lesz. Láttam egy szép virágot, ég színkék, mint a szemed. Zöld rét füvében állott. Mi volt ez? Semmi, csak a szél volt. Na gyere. Jól van. Ne félj, hamar begyógyul. Nővérke, eresz be! Nővérke, eresz be! Szép nővérke, nővérke, nővérke! Ereszél be! Sebesültél, nem engedlek el újra. Ha nem engedsz, meghalok a bánattól. És ha lelőnek, én halok meg a bánattól. Ezt akarod? Ne félj, nem lesz semmi bajom. Azt mondtam, hogy nem. Út
csodálatos vagy! Nem! Nővérke, ereszél be! Megszöksz tőlem, legközelebb bezárlak. Ki maga? Ki maga, uram? A királyod? Beléd szerettem, ahogy megláttalak. Meglátott. Gyere a kastélyomba. Nagyon kérlek. Légy a felesége. A felesége? Nem is ismer felség. És én sem ismerem. Akkor ismerj meg. Ez csodálatos, imádom, a vendég jön. Íme a gömb. Épp ideje volt. Add ide. Megkínálhatunk valamivel? Mi baja van? Csak egy küldönc. Királyfit akarsz, nem? Lányom! Kastélyban csupa finom falatot lehet enni. És csuda jól lehet játszani. És jó puha ágyak vannak. És... Hallgass! Tudom, hogy már beleszerettél. Földrét füvében állott, úgy hívják.
hívják, hogy ne feledd. Nézd csak, nézd. Milyen aranyos. Figyelj, apa, én nem kutyát akarok, hanem egy ilyen őzikét. Apa, ciet. Zsemle gombóccal és erdei gombával. Apa. Karibának, mindene, nekem meg semmi, se férjem, se apám, se öcsém, még egy őzem sincs. Elég volt, hagyd a bőgést. Nekem járt volna, hogy királyné legyek, de így kivesz feleségül. Arra sem vagy képes, hogy egy pár kilót levarázolj róla. Majd a te időd is eljön. Az első asszony letörli apadot, a második ráül. Ezzel mit akarsz mondani? Az ember tudjon várni. Jobb lenne, ha leülnék. Nem vagyok beteg, csak gyereket várok. A világ legboldogabb emberévé teszel. Egy hónap még, és nem te leszel már az egyetlen király az életemben. Alig várom a napját. Hát még én. Nézd csak oda. Nézd csak az őzemet. Barátnőt talált magának. Annak elment az esze. De jó, hogy jóra fordult minden. Dajkára lesz szükséged, és Pestonkára is. Te majd megtalálod a legjobbakat.
Az ajánló levelei kiválóak, felség. És jól főznek? Mintha én mindig csak az evésre gondolnék, felség. Talán nem. Hívják be őket. A legfontosabb a személyes benyomás. Ő, felsége, a király hivatja őket. Nagy megtiszteltetés ez számunkra, felség. Ő a felesége, a királyné, Istenem, de szép. Hallgass, gyermekem. Akkor ön a legboldogabb ember a földön? A legalázatosabban kérem, bocsássa meg a lányom viselkedését, felség. Neki, ami a szívén, az a száján. Csak jó legyen a szíve. Csak is önért dobog. A királynéért és a gyermekért. Igen. Ez a szobájuk. Remek, ugye, lányom? Igen, anyám. És szép a kilátás. Csoda szép. Ha szükségük van valamire, a konyhában leszek. Köszönöm. Azt hiszem, mindenünk megvan, ami kell. Van már valami ötleted? Csak szép sorjában. Először az ifjú királynén a sor. A királyné! Hamar a dajkát! A dajkát! A dajkát hamar! Hamar a dajkát! A királyné! Itt az ideje! Menj, forraltas vizet! Megyünk már! Köszönöm, édes galamba. Felség. Készen van a fürdő. Megengedi? Jó, akkor magatokra hagylak. Tudom, hogy jó kezekben vagy. Drágám. Nagyon meleg van. Talán jobb lesz, ha visszafordulunk. Lesz itt még forróbb is. Folytó a levegő, megfulladok. Sokkal folytogatóbb is lesz még. Engedj el, fáj, amit csinálsz. Még jobban is fog fájni. Hát te? Látni akarod a fiunkat? Úristen, állatokkal beszélek.
Istenem, segíts! Hagyd ezt! Mi lesz, ha észreveszi? Sötétben minden tehén fekete. A nő az nő. És ha mégis? Így jó lesz. Így szép vagy. Hogy van a kicsi fiam? És hogy van az őzem? Két ízben eljövök még, de aztán soha többé. Elé. A gyermekágyhoz nem jöhet állat. Ó, felség. Mi folyik itt? Kifelé! Ki az őzzel? Miért? A halála ez az őz. Mi? A halála. Értse meg, felség. Mit értsek meg? És miért van ez az idétlen kendő az arcán? Kiütések vannak a bőrén. Az őz tehet róla. Ő fertőzte meg. Kedvesem, igaz ez? Igen, igen. Igen. Ez az állat röhes! Fertőz! Meg kell, hogy öljék! Öljék meg az őzet! Nem szökhet meg! Szegény állat. Nagyon sajnállak. Éppen kezdtelek megszeretni. Állj! Ne az őzet, inkább engem lőj le! De parancsot kaptam, hogy lőjem le. És hogy van az őzem? Egyszer még eljövök, de aztán soha többé. Remélem, helyesen döntöttem. Ezzel megmentette a gyermeke életét. Igen. Igen. Hívjanak, ha felébred.
Látod, most még etetlek is. A király el fog bocsátani a szolgálatból, ha megtudja, hogy nem teljesítettem a parancsát. Vagy még az is lehet, hogy rács mögött sengedek kenyéren és vizen. Életem végéig. Nem, még ki is fog tüntetni érte. Van itt valaki? Ne félj tőlem, nézz a vízbe. Ki vagy te? Én a királyné testvére vagyok. Segítened kell nekem. Hol késik a reggelim? Ha? A reggelimet, de szaporán, ha kérhetném. Hogy beszélsz te anyáddal? Ahogy egy királyné a szolgálójával. Majd adok én neked! Hangokat hallottam. Felséges király. Hogy van az én imádott felesége? Ó, sajnos halucinál. Kifordult önmagából. Jaj, ne nyúljon hozzá! Nagyon kérem, ez ragályos. Hogy van a kicsi fiam? És hogy van az őzen? Ezúttal eljöttem még, de aztán soha többé. Meg fog halni? Akkor én is meghalok. Ó, ne! Gondoljon a fiára. Édes galambom, mi lesz velem nélküled? Kifelé! Szembeszegültél a parancsomban? A felség, a királyné testvére kéri, hogy fogadja. Kicsoda? Én felséges király. A királyné az én nővérem. Nem az ott. Egy csaló fekszik az ágyában. Ez aljas hazugság. Nem! Ne vessék! Hagyja! Inkább ne vesse le ezt a veszett állatot! Ne rám lőj! Segítség! Ne vigyorog itt, te butaliba! Gyere már! Hol az őz, apa? Futás! Futás! Különben végünk! Ugorj le! Szörnyen magas! Ugorj már! Nem az ősz Gida. Látod, gyermekem? Több dolgok vannak földön égen, mint bölcsességünk álmodni képes. És attól az órától fogva, öcsi és nővérke, az ifjú király és a gyermekük, a vadász és a lánya, boldogan és elégedetten éltek abban a távoli királyságban. És még ma is élnek,
ha meg nem haltok. Fényképezte Florian Schilling, zene Marian Lux, magyar hangok, Szokolai Otto, Kocsis Judit, Cető Zsanett, Bogdán Gergő, Mohácsi Nóra, Szabó Máté, Kapácsi Miklós, Bogdányi Titanilla. Szerkesztő Virág Anita, magyar szöveg Asztalos József, hangmérnök Sebestyén Dezső, vágó Mohácsi Nóra, gyártásvezető Kun Márta, szinkronrendező Mohácsi Emil. A szinkron a Duna Televízió megbízásából a Liget Stúdióban készült.